Na. Hogy a hátam mögé jöjjenek. Súlytalan felfüggesztés, ezt vigyük el. 11 millis lőszer, az is jó. Ezt itt hagy 14 000-et ér a ruha, vigyük el. Sisak állvány. Jó, hát ez szar. Közben nézelődök, hogy nem találok itt olyan újságot, ami ad nekünk valami statot. Gránát. 7500. Mik ezek a cuccok? Most bejött mögöttem, vagy mi van? Lőszer. Ja, egy emelettel lejjebb van, így most már értem. Medipack az jó, az kell. Lőszer. Alapanyag. Hoppá! Ezek a harcok nagyon gagyik lettek. Hogy érted, füves? Ó, azért ezt nem viszem el, mert izé van. Harcokhoz fel kell fejlődni. Nem lettek gagyik, hát very hardon el kell kezdeni játszani majd vele, aztán akkor meg kell nézni, hogy hogy mennek a harcok. Mert az, hogy én most már felfejlesztettem a fegyveremet, az egy dolog. Van ez a pont, amikor már elkezd eltörni a játék. Ez nem lesz jó. Hát nem is tudom. Csinálom ezekkel, meglátjuk, hogy jó lesz-e. Ó, bassza, tudtam, hogy ezt elkúrom. Ez sajnos el lett cseszve. Oké, akkor vissza. Nekem úgy összességében amúgy tetszik. Igazából. Oké, és akkor ide kéne egy 3-as még. Hát ez a baj, ez így nem tudom, hogy lesz meg. Ez nem akar összejönni sehogy.
Kövés a nyitóm. Micsoda? Streamelés? Mi van a streameléssel? És vadászt művészetés. Tudszia 3. Nem tudom, miről van szó amúgy. Oké, ez jó, és akkor kell egy 3 ágú, ez lesz az Oké, ez elvileg jó, nagyon jó. És akkor most kell nekem ide egy. Nem, ez nem jó. Ez viszont jónak tűnik. Oké, megvan. Na bazd meg. És itt van az újság, bányászati hírek. Azt mondja, a szerszámmal ellátott fegyverek király. Szereztem egy újságot. Olyan embert, aki köretézett és elég jól, de ezen kívül a világ legjámborabb embere. Ja, persze sok ilyen van. Ezért mondom, hogy az, hogy most valaki ilyen sportot csinál, az... Vörös szüret lencse, ez mi? Aja. Szélszerelés, huszárok, sebzés robotokon. Vigyük, majd eladom. Másra nem való. 1700. LOL. Elvileg végig lehet, aha. Be kéne menni, csak az a baj. Mindegy, menjünk be. Kaliber, mik ezek, mik ezek? 12 000-es ruha. Hát, nem viszek ennyi cuccot most már. Orion. Kettes szint nagyon jó.
Hűes egyébként mi nem tetszik a játékom, vagy nem értem. Mi a baj a harca? Bazzeg. Hoppá, most kaptam valami. Na most baj van. Kaptam valami hatást. Ja, harcos. Kaptam valami vérzést, ami nem múlik el. Oké, most múlt el, fasza. Nem csak a harc, én akartam a legjobban, hogy jó kém legyen, minden Fallout kedvencem, meg az F76 is, de ebben minden olyan semmilyen. De mire gondolsz? Milyen semmilyen? Szerintem tök jó, én nagyon élem, nekem nagyon tetszik ez a játék. Nekem nagyon tetszik ez a játék. Köszi, harcos, jó vagyok. Módosított Orion. Lehet modokkal jó lesz, majd kicsit várni kell vele, nem tudom. De az a baj, hogy meg tudod mondani, hogy mi az, ami semmilyen benne. Rengeteg küldetés van. Nem értem. A sztori se rossz. Van mit csinálni, szóval nincs az, hogy most gondolkodjál, hogy akkor mit kéne csinálni. Nagyon jók a küldetés történetek. De persze nem győzködni akarlak, csak tudni akarom, hogy mi az, amire konkrétan azt mondod, hogy nem jó. Ez benyomás mindenről. Uha. Hát minden játék nem tetszett mindenkinek, ja. Hát lassanként elkezdtem építeni. $14,000-et ér ez a kis szar. Mi ez? Lézer? Lőszer. Milyen fegyver ez? Egy ruha.
Mi a szar, az Tesla ágyú? Kritikus fejes volt, ahogy látom. Bazzeg! Azt hagyján, de vérzést rak fel! Ez mi a szar? Ja, ez volt a nehéz fegyver. Ívhegesztő. Várjál már. Precíziós hangolás. Hova a szarba rohangászol, haver? Azt mondja, hogy ez volt nála, itt van kredit, szerződéses utasítások, 17 000-es páncél. Na, megvan a cucc, olvassuk el. Meg a túlsúly is megvan, az a lényeg. Ügyfél, Infinity Ltd, Lucas Drexler. Vörösanyag szállítmány Ryzen számára. Azt mondja, utasítás vörösanyag szállítmány elfogása a Ryzen Industry számára. Egy check át a szállítmányt. Jó, az megvan. Na, itt mi van még? Benzol. ...1800-as kulcs. Az komoly. Ott még van valami paraszt. OMP. Mehetek vissza majd lepakolni megint. Finomítod, ezeket nem vesszük fel. Lehet, hogy azt fogom csinálni, a 10 000 alatti cuccokat már nem vesszük fel a jövőbe, mert túl hamar megtelek.
Jó, hát remélem nem hagytam itt semmit, menjünk. Szélsőséges napsugárzás, azt mondja, környezeti hideg. Ez jó kör volt. És Füves, azért hogy tetszett a robotos game? Mondjuk azt én nem játszottam. Ja, az Armored Core, aha. Amúgy készül ez a játékos sok mod. Na nézzük, hova kéne menni. Klinikára, aha, klinikára. Azt nézni se szeret. Én nem játszottam vele. Melyik játék tetszett úgy utoljára, Füves, ami tényleg tetszett így a mostaniak közül? Ne is játsz, hát én figyelj, nem izé. Az nekem kimaradt ilyen költséghatékonyság miatt. Vagy hogy mondják. Welcome to the clinic. If you have a medical emergency, please use priority docking. Remnant? Ja, mondjuk a Remnant az tényleg jó volt. Any news, az van. Lassan hozok egy kávét. Ez a baj, most azon gondolkodok, hogy érdemes-e lootolgatni ennyit, mert nagyon sok a loot. Jó, hát javítani kell, szeretném látni, módosítani a hajómat, az nem kell. Közben léptünk mi szinteket is, várjatok, egy darab szintet léptem, hát nem is tudom mire kéne rakni. Mi ezt arra rakjunk? A hajópajzs, arra fogok rakni, azt tuti biztos. Kell a hajópajzs, mert állandóan elvérzek, mint a pinty. Veled mi újság van a harcos mesei közben? Kellene nekem egy kereskedő. Nincs itt kereskedő? Kereskedő. Office.
catch my Ben nodding off, give him a good smack for me. The man means well, but he's just so tired these days. Na, Are you helyes, the helyes. courier? You're not really supposed to be back Milyen here. futár. You can just drop the delivery off by the docking port and someone will take care of it. Nem érzem jól magam, orvosra van szükségem. Well, we're really not that kind of a hospital and don't usually deal with walk-ins. If you really need to speak to someone, Dr. Salvato can probably Dr. help you. Salvato, vannak rajtam debugok, azt leszedetem. Oh, sometimes sure. Somebody walks in or is dragged in with something we haven't seen before. You best believe it's all hands on deck. Have to find out if it's lethal or contagious, or both. Oké, azt mondja, nem vállalnám kockázatot. It can be, yes. But we've all learned to live. Ennyi szöveget egyébként, mert hogy tényleg amennyi szinkron van benne, nagyon durva. Folks, that's for sure. You take that Dr. Salvato, nice man, but he's a little on the skittish side. He's a good doctor, but just. És minden egyes nevesített NPC-vel tudsz beszélgetni. De mekkora munka ez? Meg tudnak színlelni egy betegséget. Oh, aren't you a dear? No, he'll do just fine. He just needs some time. Actually, now that we're talking about this, I wanted to do something nice for him. Give him a little pick-me-up. I overheard something about a meal he hadn't had in a long time. Thought maybe if I could deliver one to him, it'd be a nice gesture. You think you could help with that? Ugye? Aren't you just the sweetest? You know that Don's Roost restaurant in New Atlantis? The fancy one? Dr. Salvato was De talking about beszélsz a recepcióssal, és ad ez is egy ilyen questet. You bring me a plate and I'll make sure we brighten up his day. Hihetetlen, nem? Viszont nekem kellene a doki, mert... Welcome to the clinic. I'm Dr. Darvish, Chief of Medicine. Is there something I can do for you? Persze, gyógyítsa meg. Orvosi felszerelésre van szükségem. One of the many other facilities available to walk-ins. I'm afraid we don't often deal with minor cases. We have a particular focus on astrovirology here. So the patients we take on tend to have unusual cases that require long-term care, and sometimes require... We have an excellent track record that speaks for itself, but it doesn't leave room for much else. If you absolutely require medical supplies, speak to Dr. Salvato. Salvatóval lehet csak jó. Would you now? Well, I suppose we could always use additional research specimens. The more data we have about what's out there in the settled systems, the faster we can diagnose novel illnesses. In theory, at least. I suppose we could consider you an independent contractor of sorts. Organic membranes provide excellent data for treating viruses. We could use some additional samples. Azt a rohadt életbe. Honnan szerezhetem be a szükséges forrásokat? What we're looking for are basic organic substances. They could come from any number of flora or fauna on countless worlds across the settled systems. Just keep your eyes open as you travel and harvest, or frankly, if you can find them at a reasonable price somewhere, purchase them. I'm less concerned with the source than the materials themselves. Oké. Na, hol a Dr. Salvato? Most őt kell keressem. Need to make sure those files are backed up. Whatever you do, don't let anyone in here sneeze on you. This area's off limits. Authorized personnel only. Gyógyszer, egy titkos egészségügyi munkacsoport tagja vagyok, azért vagyok itt, hogy kivizsgáljak egy járványt. An outbreak? I haven't heard anything about this. Mint mondtam, titkos, nem akarjuk, hogy kitörjön a pánik, ezért kértem, tartsa meg ezt magának. Understood. Here's an access card. Good luck.
Dr. Lane. You can't be okay with this, though, right? You took an oath, and I'd say this is a firm violation. Look, we got that shipment. Although who knows what Faye expects me to do with it. But maybe approvals really are on the way. Now please, get back to Kai. Make sure his vitals are stable. I don't want to lose him. We'll figure this out. I promise. Fine. But if we lose Kai, that's it. I'm going to SSNN. I don't give a shit about my career anymore. You and me both. Na, azt mondja. Vizsgálják, hogy az Infinity eltűnő mire készül klinikán, oké. I never should have taken this job. Hey, who let you in here? This is a restricted area. Ez most hova megy? Van tapasztalatom a komás betegekkel, ha elmondja, mi történt, utána tudok. Fine. I'll tell you. We're on a private contract with Infinity Ltd. It's for something they call Project Dominion. Dr. Lane and I were instructed to conduct human trials on several volunteers. So far, only one patient has survived. Az passza, bazzeg. Ha egyetlen túlélője van, akkor a projektje még nem állt készen a helyszíni tesztelésre. You're telling me? When Infinity hired us, they said human trial authorization was already underway and we'd have the approvals in a matter of days. The days went by and nothing. Every time we'd ask, it was always just days away, but we kept working. Between the money and potential success, it was easy to tell ourselves that they'd come through. Sean, what the hell is going on here? Who is this? Ez komoly, már alkalmazták a kísérleti gyógyszert. Nyilvánvalóan le fogom laplezni a klinikát és az Infinity Ltd-t, azt mondja, az Infinity lehetővé teszi, hogy elvégezz a piszkos munkát és megúzd. Hogy hagyhattad meghalni ezeket az embereket anélkül, hogy bármit is tettél volna? You think we stood by and did nothing? We did everything we could to save them. You've no idea how many hours we spent in surgery and how closely we monitored each and every one of them. Jó, ez lesz. This is a research facility where research is being done. We just need more time and experimentation. Sean spoke the truth. We thought the approval would arrive any day, so we continued with the project. By the time we started to catch on, it was already too late. We were too immersed in the lie. Azt mondja, jó szerkezés börtönben. Most abba hagyjátok, megtalálom módját, hogy a neveteket kihagyjam belőle. You really think that's possible? 1000 kredit zsarolni. Lehet, hogy itt elszúrtad, de az igazi hiba a végtelenség terheli. Oh, it's good to know you see it that way. The public would not be as kind. Neither would our peers. Go ahead and do whatever you need to do. You can have full access to my computer. And thanks. As much as I was ready to commit career suicide, the very thought terrified me. Oké, viszont nekem meggyógyultam közben? Akkor semmi baj nincs, jó van. Jó, és akkor kell a számítógép. Elvileg ez kell. Hadd nézzem. Személyes rekordok. Újabb kudarc. Japciboly. A K eredményei eleinte olyan biztatóak voltak, de most szegény fiú kómában van. Tényleg azt hittem, hogy ő a fény ennek a kegyetlen alagútnak végén. Elvesztettük teljes alanylistánkat, és rettegek belegondolni, hogy végtelen, csak újakat fog felvenni. Mi folyik itt? Fél teljesen elvesztette az eszét, megértem, hogy a cégek ragaszkodnak a sietséghez, amikor háztartási termékekről vagy esetleg irodai szoftverekről van szó, de nem olyasmiről, ami emberéleteket veszélyeztet. Ez a belső neuroló erősítő, akár gyilkos fegyver is lehetne, és én vagyok az, akinek vér tapad a kezéhez, szerződések vagy sem, biztos vagyok benne, hogy ez katasztrófával fog végződni.
erkölcsi aggályok. Azelőtt, amikor beléptem a klinikára, még mindig nagy reményeket fűztem ahhoz, amit Szén és én elérhetünk, most már nehéz elképzelni. A fél koncepciója a belső neuró erősítőről és a hírnév és szerencse ígérete pont az a motiváció volt, amire szükségem volt, teljesen becsaptak. Soha nem lett volna szabad beleegyeznem, hogy hivatalos engedély nélkül elkezdjem tesztelést, soha nem kellett volna Szént belekevernem ebbe az egészbe. Most már értem, miért volt olyan nehéz engedélyt szerezni az emberi tesztelésre. Azt is megértem, hogy miért olyan bonyolultak a szerződések. Soha nem gondoltam volna, hogy elveszítek egy beteget, de valójában többet vesztettem el, mint amennyit be akarok vallani. Az Infinity jogi osztálya biztosított arról, hogy a kísérleti alanyaik által aláírt szerződések megvédnek minket minden jogi következménytől, de mivel magát a kísérletet még nem hagyták jóvá, úgy érzem, az egész dolog ingatag lábakon áll. Az első veszteség. Elvesztettük az első teszt alanyunkat. Új kezdet. Jó, hát ezeket nem olvasgatom fel, mert azért ez így sok. Oké. If you hadn't shown up, I really am thankful for your help here. Ez így azért sok volt egyben a... They always tell you this could happen, you just never believe it. Na nézzük, hova kell menni? Oda-vissza. Az a durva, ilyen hülye céges quest sorozat, és akkor itt tartunk már, hogy egy kísérleti gyógyszerre be itt halnak bele az emberek. Jó, elvileg nem hoztam magammal semmi olyat, amit nem kéne. Jó, oda, oda, oda. Vissza a neonra. Hello Fury, egészség. Na nézzük. Szia Twig. Ez a céges küldetés sorozat egyébként picit olyan fárasztónak tűnik. Hey, welcome to R&D. Na nézzük. Is that my beautiful shipment? You were right about this one, Masako. Szerintem igen. Hát remélhetőleg minden úgy van, ahogy az látható, hát mindig élvezem a munkámat. Looks like it. This should be more than enough. Now I shall excuse myself and get to work on finalizing this prototype. So, what did you learn about CM Station RC-1? Azt mondja, az Infinity felbérelte az ekliptik zsoldosait, hogy megszerezzék a szállítmányt. Lucas must be desperate if he hired them to collect the Rothicite. Were there any survivors? Túlélők nem, de gondoskodtam róla, hogy az ekliptik vérrel fizessen. Senki sem élte túl, ekliptik mindennyiukat megölte. Good. I may not condone murder,
but I refuse to have sympathy for indiscriminate killers like Ecliptic, especially after massacring innocents working for us. Now, I also had a report that you were spotted at the clinic. I take it you traced the shipment there? Ja, azt mondja, az Infinity Ltd-nek magánszerződés van a klinikával egy biztonsági szárnyra. Az Ecliptic elterintett a szállítmányt a klinikára egy bizonyos doktor, ezt mondjuk. I figured it was related. And were you able to determine the purpose of this secure? Meg persze, ott bohóckodnak a gyógyszerrel. Az Infinity Ltd illegálisan kísérletezett embereken, hogy tökéletesítse a belső neuroerősítőjét. So, it sounds like Lucas has reached a new level of desperation to ensure his future as CEO. I'll make sure Yuko's team extracts every bit of information they can from the clinic's database on this. Oké, Dr. Lane hajlandó volt segíteni, a személyzete is meglehetősen ártatlannak tűnt számomra. Ezt azért mondjuk el. I see. Should we use any of this information to expose Infinity Ltd? Növek titokban maradhatnak. Ja, oké. Between hiring Ecliptic and unauthorized human trials, we have enough to take Lucas down for good. And with the Rotha site secure, it's almost time for us to make our move. Véget kell vetnünk az Infinity-nek és Lucasnek egyszer és mindenkorra. It certainly is. And it's also time to inform the rest of the board on the current situation. Head up to the executive floor and speak to Dalton. Na, mindjárt összegezzük, hogy mi a tökömről volt idáig szó, mert szerintem páran elveszítettétek a fonalat. Szia, Love, halihó! Szerintem ez lesz majd a vége már. Na, összegezzük akkor, hogy miről volt eddig szó. Ugye csinálom ennek a Ryzen Industries-nak a küldetés sorozatát, ez hogy kezdődött el? Mikor megérkeztem, lehetett ugye jelentkezni egy ilyen gépen keresztül, be lehetett adni egy önéletrajzot. Bejöttünk, alapján lószer küldetéseket kellett csinálni, ugye mit tudom én, ilyen alaplopások, akkor ahogy mentünk előre, ilyen célhez való beszivárgás, betörés, akkor volt olyan, hogy más cégeknek a prezentációját kellett ugye tönkretenni, hogy előrébb jusson a Ryzen Industries a listán. Aztán eljutottunk egészen odáig, hogy kiderült, hogy ugye a Ryzen Industries megbízott minket egy olyan feladattal, hogy be kell törni egy másik nagy vállalathoz, és akkor szabotálni kellett, lényegében információt kellett ellopni, amiről aztán kiderült, hogy az, amit el kellett lopnunk, az valójában a Ryzen Industries-nak egy titkos, egy a legmagasabb szinten lévő titkosított fejlesztése volt, ami még ugye nagyon korai fázis, és azt ők ugye ellopták, és azt vissza kellett szerezni, és akkor most eljutottunk ebből oda, hogy kiderült, hogy ez a titkos projekt, ez egy kísérleti gyógyszer, egy ilyen neuro, mit tudom én milyen gyógyszer, ugye ilyen agyi cucc, ment ilyen idegi cucc. A lényeg az, hogy ezt így elkezdték tovább fejleszteni, és ez a másik cég, aki ellopta, az meg, hogy tudja szabadalmaztatni. Ugye a kórházba egy saját kísérleti szárnyat hozott létre, ahol igazából emberek haltak meg miatta. És akkor most ott tartunk, hogy leleplezzük ezt az egész dolgot, ezt a céget. Hát elég összetett, és ugye közben ehhez a gyógyszerhez kellett bányászni ilyen alapanyagot, elmentünk a bányállomásra, amit a másik cég felbérelt zsoldosokat, hogy írtsanak ki mindenkit, meg hozzák el az alapanyagot, szóval elég katyvaszos volt. Elég kemény volt ez a küldi összességében. Sikerült a hajó legénységét bővíteni, ha nem, akkor megvan, hogy hogyan lehet a hajóknak az ára, a nagysága és befolyásolja a legénységet. 255K-s 5 legénységes. Volt egy táblázat, amit megnyitottam, és ja, hát 2 fős legénysége, vagyis úgy van, hogy én, mint kapitány, rajtam kívül 2 fő lehet ezen a hajón, ugye én még mindig ezt a hajót használom, amit szereztem küldiből. Egyelőre nekem bőven megfelel. Azt tudtam módosítani már így is
Láttam más streamereknél olyat, hogy bár majdnem ilyen csillagrombolókkal megy, és 18-as alap energiaellátás, igazából semmi értelme. Most, hogyha multiba össze lehetne ütközni, akkor bárkit szerintem le tudnék szedni, akinek ilyen nagy hajója van, mert egyrészt zömök, másrészt, hogy néztem, pont a lényeget nem csinálgatják sokan, az energia balanszolásokat, meg a többit, fegyverzetet. Igazából nekem egyelőre ez a kis hajó, ez bőven jobb, azért, mert mozgékony is, meg a tűzerőt azt optimalizáltam, az nem rossz, meg az energiaellátásom az nagyobb, mint a basic, de nyilván majd fejlesztek tovább, meg később majd, ahogy jön, ahogy esik, úgy puffan, meglátjuk, hogy mi lesz. Szia, Potosz! Egyelőre a legénységi tagokat vettem fel, 2-t, ugye, még az elején az egyik az a lézer fegyvereknek a specialistája, ergo a damage-em az ő miatta erősebb, a másik az meg a energiaszabályzásnak a specialistája, ergo több energiát présel ki a megadott energiarendszerekből. Nem, igazából nem akarok nagy hajót addig, amíg nincs meg hozzá minden felszerelés, mert a nagy hajó az szerintem nagyon sérülékeny, meg könnyen eltalálják, és amíg nincsen az meg, hogy a maximális energiaszabályzókat lehet használni, addig én nem is akarok más hajót. Mert én azt akarom elérni, hogy a fegyverrendszer az maxon tudjon pörögni a legerősebb összpontosított tűzerővel, meg mindennel együtt. Okay. Right on time. I re-evaluated all the evidence. It took every resource I had, but the final answer is clear. Ularu is the most. Ularu a tégla. Tudtam, hogy Eugene ártatlan. Yes. You made the right call. Jól döntöttem, ennyi. I briefed Masako and discussed her plans on handling this. While we both agree Ularu is guilty, we need irrefutable evidence before presenting this to the board. For now, we lead everyone to believe that Imogene was the mole, and the situation was dealt with. Úgy teszik, mint Imogene lenne a tégla, hogy Ularu ne fogjon gyanút, meg lesz. Értettem, először is szilárd bizonyítékot akarok, amit senki sem vitathat. Jó, oké. Keeping Ularu in the dark is the key to taking her down. Masako has tasked Ularu with writing the program to bring down Infinity Ltd. We believe she'll take the chance to incriminate Masako within the program, so this could provide the evidence we're looking for. You will be tasked with the assignment to infiltrate Infinity, so before you go, I want you to bring that program to me. Ó, bazd, be kell szivárulnunk, az szép lesz az Infinityhez. Akkor továbbítom Ularu programját, semmi esélye, hogy Masakót is átverje. Good. Once Ularu believes she's properly deflected any suspicion, I have no doubt she'll be bold enough to hide something within whatever program she writes. Now, let's attend a meeting. Oké. Ezután meg eladni megyünk, mert... lehet, hogy jövőben már nem fog belútolni semmit, maximum teszek egy szabályt, hogy ilyen 10 000 fölötti cuccokat fogok, csak 10 000 érték fölötti cuccokat lootolunk be, meg a lőszert, meg egyedül még a legendásokat. Mert nagyon sok időt eltökölök tényleg a lootolással. We called you all together to discuss a recent security breach. We discovered a mole within the company who leaked vital information about Project Dominion to Infinity Ltd. You've got to be kidding me. Just don't tell me it's Vina. I think we've all noticed she's not here. Before you speculate any further, no, it's not Vina. The guilty party is Imogene Salzo, much to my disappointment. Our operative here obtained the evidence to confirm it. Lies, igen, Imogene bevallotta, hogy az Infinity Ltd nevében cselekszik. Dalton, how does something like this happen? Imogene is highly trained.
Ularu can even speak to that. We demand the best. So that's the threat we deal with. I may have well-trained operatives, but security is your responsibility, Dalton. This is a huge failing on your part. I accept the responsibility. Nem tudja, hogy ő ellene vagyunk. The mole has already been exposed and dealt with. Of course, thanks to another of my operatives. Nem hibáztathatjuk, ezért Daltont talán egy bizonyos valakinek jobban kell figyelni a személyzetre. Watch me. Imogene's been dealt with, so bickering is pointless. All I care about is reacquiring our property and what this might be costing us financially. Vina is completing the internal neuroamp prototype as we speak. Our operative will receive the implant, infiltrate Infinity Ltd, and obtain any and all research. I have it on good authority. The experimentations they've done to replicate the missing pieces of our work have resulted in fatalities. Infinity Ltd. Illegális emberkísérleteket végzett a klinikán. Ne felejtsük el, hogy az Infinity zsoldosok gyilkolták meg a Sim Station RC egy személyzetét. Közvélemény tudomást szerez erről, követelni fogja, hogy Lucas Drexler feje hújjon. Hát nem is tudom, mit mondjunk. Botched human trials and murder for hire? You don't bounce back from that. At least not with Infinity's legal team. If I may make a suggestion, we should give this evidence to David at SSNN. It's the best neutral method of releasing this information to the general public. That'd make my job easier. David it is, then. Masako, the internal neuroamp is ready if you want to send out the candidate. I hope you're ready for this. Mindig készen állok arra, hogy bármit megtegyek, azt mondja, az úttörő technológia fejlesztésekért. Én már nagyon készen állok erre. Good. I can tell Vina is going to enjoy working with you. Meg lehet kapunk is valami új ilyen buffot. Waiting for you in the neuroamp division in R&D. Once you're done, meet me in my office. Be ready to discuss the details of your next assignment. Úgy nézek ki, mint egy fejvadász. Molnár Molni, szia, üdvözöllek a csatornán, köszönöm szépen a követést. Úgy nézek ki egyébként, mint egy csillag Star Wars-os izé. Mi az? Csillagháborús ilyen fejvadász. Csillagháborúja. I've been waiting here for ages. Azért várom, hogy kapjunk valami olyan ruhát, ami legendás, jó legendás statokkal bír, mert azt megtartom, azt majd felfejlesztem. Azt lecserélem már. Szia, szia! Nézzük. Ah, here's my lucky candidate. I hope you're ready to embark on one amazing journey. Ugye, hogy rajtam fogjátok tesztelni, nagyon fasza. Alig várom, hogy részesen lehessek. Igen, de kérem, ne grillezd az agyamat. Yes, I always love a willing subject. Próbálom fett lettem, aha. Just a few details before we begin. Megdagadt is. Obviously, we'll be putting you under. I'll be making a small incision in the back of your skull where the internal neuroamp will be fitted. The whole procedure should only take 3 to 4 hours with little to no downtime afterwards, provided DeMarcus got everything entered correctly. Did I not just say I quadruple-checked the numbers? You know I'm just giving you a hard time. Besides, I've got to make sure my patient is reassured. Biztos vagyok benne, hogy minden simán fog menni. Tényleg nagyon megnyugtató viccelődni egy közelgő műtéttel kapcsolatban. Jó van? Of course. Legyünk pozitívak. 5 PhDs between the two of us? 6, but who's counting? All I'm saying is that you're in good hands. Hány doktori címünk van, ha te kiszámolja. And we should be good to go. Na nézzük. Biztos vagyok én ebbe? A agyamba fognak matatni. Mi ez a habszivacs ágy? All right. Let's get this party started.
lelassult a szívverés. Automatikus mentés. Itt leszek gatyába. Kint a szemétdombon. Well, look who's finally up. The operation was a success, obviously. Once you're able to refocus, let me know how you're doing. Hey there. Csak meg ilyen elfogadható állapotban, már csak azért is végigvinném. Igazából az a durva, hogy annyiféle quest van, ennek a quest sorozatnak is megvan, valahol vontatod, de valahol megvan benne az izgalom, meg a sztoria nagyon jó. Úgyhogy igazából ez a küldetés olyan, hogy tényleg gatyába vagyok. Nem erről volt szó. Védőruha, mindent felvettem, ugye? Elvileg. So, how are you feeling? You look good? Hogy vagyok? Jó vagyok. Minden a szokásnak tűnik. That's exactly what we want. Just a couple quick notes before using the internal neuroamp. Na, mit kaptunk? First, you can only influence one person at a time. And second, the effect is temporary. So be prepared if you use it in a combat situation. Beszarás. Úgy hangzik, mint a technológiát film hangolni kellene. Well, my tech is only a prototype. This is just the beginning. Ez csak Now let's test kezdet. this sucker out. DeMarcus has graciously volunteered for science, he says. That's the spirit. Most ebből a quest sorozatból kaptunk valami extrát is. It's probably why he's the second most published scientist here, after me. Just head up the stairs nearby to the observation deck. Most kaptunk valami neuró erősítést, de azt nem tudom, hogy tudom használni, mindjárt kiderül. Hát nem itt van, az biztos. Does Mrs. Caldwell know you're wandering around up here? Ott van a használt manipulálást. Nyomd meg az F gombot a szkenner megnyitásához, és válasz ki a manipulálni kívánt szemét. Nyomd meg az E gombot, hogy hozzáfér a szociális képességeidhez, és válasz ki a manipulálni. Miután manipuláltál egy szemét, válasz ki azt a tárgyat, vagy szemét, akivel interakcióba szeretnéd hozni. Beszarás. És ezt egy quest sorozattal értük el. Oké. Diplomácia, az agitáció, a megfélemlítés és manipuláció olyan szociális képességek, amelyeket akkor aktiválhatsz, ha a szkenner itt van. Mozgasd a kurzort a célpont fölé, és nyomd meg az E gombot a szociális képességek megnyitásához. Az egér kerékkel válasz ki a használni kívánt képességet. Ha egy szociális képesség használata sikertelen, a célpontod immunis lesz minden további kísérletre, hogy szociális képességet használj rajta. Azt a rohadt életbe. Na nézzük. Szóval E betű. Aktiválás. És mit kell csináljak? De Marcuson, és találd meg a módját. Minek a módját? Ja, hogy kinyissa az ajtót. Oké, ez nem egy rossz dolog amúgy. Na most mi van?
Manipulálás sikertelen. Ezt is nem teljesen értem még. Ott van. Jó, most már feljelölt, hogy mit kell csinálni. Nem az kell nekem, hanem ez. És így. Na most van kész. I was excited about seeing how the experiment would go. The next, I had a brief moment of disorientation and figured I must have lost my train of thought. It felt eerily natural. And yes, I admit it, just as you predicted. I knew it, I knew it, I knew it! Jó, hát kaptunk ilyen tudatalatti képességet akkor. And you owe me 100 creds. I'll be keeping myself under constant surveillance now. I'm curious if any other side effects may manifest. Oké, ez fasza volt. Ez biztos, hogy a vége lesz majd a quest chainnek lassan. How did it feel? Any side effects? Egyáltalán nem éreztem semmit. Yes. Good. Hear that, DeMarcus? That's 2 for 2 now. I heard. It really was fascinating how all I experienced was a moment of disorientation. It's truly remarkable tech. Egyetértek, azt mondja, annyi új lehetőséget nyit meg. When it comes to your job, you bet it does. Besides, the neuroamp is in total control. If a subject's morals or beliefs in something are strong enough, we still see. Ezeket a robotokat keresik. That being said, it's been interesting to discover the actions of nem, így tök könnyen ki lehet nyitni ajtókat majd meg ilyenek. Okay. As much as I'd love to go over the details and potential of this amazing piece of technology I created, Masako wants to see you. It sounds like you have an assignment to complete, and DeMarcus and I have a lot of notes to record. Na, hát ez menő. Hey, we take a lot of pride in our work up here in R&D. Kifele mellett be kell mennünk fegyver meg páncélból beladni. Tele vagyok. Good, you're here. Now that you've been outfitted with the internal neuroamp, it's time to put that tech to work. We're sending you into Infinity Ltd. Lucas Drexler is about to learn exactly why you don't steal from Ryujin Industries. Ja, még ezen kívül lőszer, amúgy. Azt fogja kívánni, bácsi soha ne hallott volna a Dominion projektről. And wish he shall, every day, while he rots away in prison. All right, you go